pályafutásodat, és tudom azt, hogy aki Magyarországon az élen jár a vízilabdában, az gyakorlatilag a világ élvonalába tartozik. Nem volt neked furcsa fölvállalni egy ilyen üzletet, ilyen sportolói múltal? Nem nevettek ki téged abban a közegben? De valószínűleg szerencsés voltam, mert fogalmam sem volt, hogy mi ez az üzlet. Szóval abszolút így teljesen frissként, én abszolút nyitottként voltam ott annó, ahol kellett, hogy legyek, és én a lehetőséget láttam meg, a korlátlan fantáziát ebben az üzletben, és nem különböző tévhitek voltak a fejemben zakatoltak, hanem inkább az, hogy ebből a lehetőséggel hogyan lehetne élni. Hogy egy irányba megyünk, közösek a célok, és látjuk egymásnak a fejlődését, akár egzisztenciálisan, akár emberileg. És itt nagyon sokféleképpen mondhatnám ezt. Ebből adódóan egy olyan kötelék alakul ki, amit szinte észre sem veszel, de amikor így visszanéz az ember mondjuk 2 évre vezethetően vagy menőleg, akkor mondja azt, hogy te jó ég, ez sokkal több, mint üzlet. Emlékszem arra, amikor te igazgatóvá váltál a mi üzletünkben, és ott ez valami egészen elképesztő teljesítménynek az eredménye volt, ha jól emlékszem, 3 hónap alatt, de valami olyan növekedést produkáltál, hogy az emberek gyakorlatilag széttárták a kezüket, és nem értették, hogy jön valaki a semmiből, és csinál egy ilyet. Mennyire kellett önfegyelem ahhoz, hogy ezt lendületből így fölépítsd? Hát nem én építettem föl, hanem a szponzoromnak, Dominikó Gabinak köszönhető, hogy fölépült, és hát hogyha nincs egy ilyen zseniális csapat, sem épül föl, mint minden egyéni teljesítmény mögött egy csapat teljesítmény van, akár bármilyen olyan sportról beszélünk, ahol egyéni teljesítmény van. Valójában 5 hónap volt az épülésen, de tényleg tény is valahogy 3 hónap alatt épült föl ez az igazgatói üzlet. Működött valamiért, valószínűleg azért nem gondolkoztam, hogy ez most fog-e működni, vagy sem. Csináltuk és működött. Valószínűleg csináltuk ebből adódóan. Nem azon gondolkoztunk, vagy én gondolkoztam, hogy ez nem fog sikerülni, meg se fordult a fejembe, hogy nem tudhat sikerülni. Nem hittem el, hogy ez ilyen gyorsan, de meg se fordult a fejemben az, hogy ez nem. De az, hogy hogyan kell, hogy fog felépülni, hogy embereket hogyan érintsünk meg, és nem embereket berángatva, hanem embereket megtalálva, akikkel közösen gondolkozunk, hogyan tud ez gyorsan felépülni, azt az ember fogja tenni, aki ehhez ért. Visszatérő téma nálad, hogy a legjobbaktól tanulsz, a legjobbak között vagy. Én ezt átérzem, egy kívülálló honnan tudja, hogy jó helyen van? Hát az eredményeket nézze meg. Én általában azt szoktam mondani, hogy messze jött ember bármit mondhat. Nézze meg az eredményeket, magáért fog beszélni. Az egész csapatunkban, az egész Miles Sándortól elindult Bíró Tamáson keresztül Dr. Kósal Adolfon át, kibővült, fantasztikus csapat. Akár az, hogy a világ szempontjából a 9. leggyorsabban üzlettel rendelkezik az Adolf, amin belül most már 60 darab igazgató van, azon belül a Herten de Clare és a Shanghai Nalka üzlete ebben a pillanatban a leggyorsabban növő és a legnagyobb forgalmat generáló, de ha csak itt a minden hónapban minősült emberek, akik frissen beléptek emberek, és most lépik meg azokat a szinteket, eredményeket, amiből jön a siker, hát jöjjön el valaki, és egyszer nézze meg a saját szemével, az mindig az a leghitelesebb, amit az ember saját maga gyűjt be információt. Én mindig azt szoktam mondani, és úgy is érzem, hogy ez az üzlet ez tökéletesen hozzád, a te életedhez igazodik. Mivel, hogy nincsen főnök, mivel, hogy valójában nincsenek olyan szabályok és kötelezettségek, amiket el kell érned, ebből adódóan el is tudsz kényelmesedni, viszont, hogyha ezt máshogy fogod fel, akkor nagyon nagyfokú szabadságérzetet fog neked adni. Amit nekem a mai napig, akár a mostani dugóban, amikor álltam, azt hittem, hogy hétfő reggel csak én gömböltetem a zenét, és érzem jól magamat, és mindenki görcsöl azon, hogy hova megy. Mit szólsz ahhoz az oktatási rendszerhez, ami felépült itt az évek során a cégünkben? Zseniális. Nem tudom, milyen volt 10 évvel ezelőtt, amióta én az üzletben vagyok 2 évvel ezelőtt, zseniális. Egyszerűen működőképes, gyorsan alkalmazható, gyorsan tanítható, egyszerű módon, és ez nagyon-nagyon fontos. Ez nagyon-nagyon fontos, az egész életben megfigyelhető, hogy az igazán nagy sikereket mindig nagyon egyszerű dolgokból érik el, és nagyon egyszerű módon érik el az emberek. Ezt tetszik nekem itt. Teljesen mindegy, hogy ki ül ott, az abban a székben, aki hallgatja, vagy akár ki az előadó és honnan jött. Közös dologról beszélünk, egy egyszerű, könnyen másolható, alkalmazható szisztémáról. Valójában emiatt szoktak, én úgy hiszem, emberek kicsit értetlenül állni a hálózatépítésre, vagy az MLM üzlettel kapcsolatban. Olyan egyszerű, olyan tiszta, hogy keresik mindig mindenhol
apróbetűs részt, vagy hogy hol van a kutya elásva, nincsen. Ez egy egyszerű üzlet. Boom, boom, boom. Now they often call me Speedo, but my real name is Mister. Now they often call me Speedo, but my real name is Mister. No, for me to brand new fellas and taking other folks.